Jó napot kívánok! Üdvözlöm azokat, akik megnézik a gyönyörűséges versenyünket. Ez itt a Hungarian Football-Golf Open 2023-as verseny női döntő flightja, amit közvetíteni fogunk. So this will be the Hungarian Football-Golf Open 2023, the final women's flight. So the best three ladies will be followed by us. I'm very excited, so let's start. I can introduce you the ladies first. The first kicker will be Kardos Dóra from Hungary. She is very new in this game. It is her first big tournament, but she is very talented. And Dóra, you can start. It was a bit shy kick, but good position. Second player is Tanja Christiansen from Denmark. She also was a part of the pair competition final. Yes, it was a bit stronger. Very good position, near to the obstacle. The third player, also from Hungary, from Team UTE, Hámori Renata. She plays also football and very experienced football golf player. Nice. So these are the best girls. So probably we will see very nice game. A három legjobb hölgyet látjuk most, és ez nagy valószínűséggel azt jelenti, hogy nagyon jó játékot látunk. Elég kemény dió, nagyon közel vannak egymáshoz a hölgyek, az állás nagyon szoros. So the three best ladies and the scores are very near to each other, so everything can happen in this flight. Now the task is to go under that obstacle, which is a bit difficult because if your ball is jumping up, then it may stop the overgoing. Yes! It was a very definite kick from Dori. Quite far, and let's see now the Danish girl Tanja, also good position. Renata, can you please mark those? She's asking for marking the ball from Renata. She thinks that the ball will roll that direction. Akik újak a futballgolf területén, azoknak mondom, hogy ha az előttünk lévő labda zavarja a mi rugásunkat, akkor kérünk egy markerelést. A játékosok lemarkerelik. Ugye itt láthattuk, hogy meg tud pattanni a labda, nem is ment olyan nagyon messzire ez a rugás. So you could see that the ball can jump easily, and it was not far enough. De nagyon szépen szembe volt a lukkal, oszta, de szép rugás. Hát, ez biztos megérdemelne egy-két tapsot a nézőktől. Szép, egyenes, hosszú, nagyon jó irányba ment. Most a Reni is ilyet fog rugni. Ugye itt az a nehézség, hogy két bunker között kell átmenni, és sokszor ezek a bunkerek nem ártanak nekünk, csak elvonják a játékos figyelmét, hogy azt higgye, hogy nehéz a rugás. Tanja közben befejezte. Reni rugása is nagyon szép, gyönyörűen megy a luk felé, ott, oszta kutyafáját. Keresztül ment a lukon, gyönyörű rugás volt. It was fantastic kick. It
rolled over the hole. It should have been done, should have been in, but now the final put will be very easy. Let's look how Dori is. Yes, the power was really good, and just some percentage of the difference towards the hole. This hole is par 4. Nagyon szép rugásokat láttunk a hölgyektől, a fiúk is megirigyelhetik igazán, ezt szerintem ők se tudnák jobban csinálni. És Reni rugása ugye átment a lukon, ami nagyon rosszul tud esni, mikor szépen eltalálta. Dórié csak egy picit ment mellé. És Reni egy talpalással szépen beküldte, a futballgolfban szabad ez a rugásforma, hogy talpalni is lehet. Dóri pedig egy belsővel vállalta be, nagyon szép volt, mindenki ügyesen teljesítették, látható, hogy tök különböző stílusban. So, it was told that that will be a big storm this afternoon, but it was just very small. So now we can play in a very nice weather, but we had to prepare the players what will happen if there will be a thunderstorm. But now it's over, so this is a really good weather for the girls and the final flights. Renata, first kick. Yes, now that is a good and comfortable kick, which is in a position where the player can easily kick the ball through that obstacle between the two logs. Bravo! Nice kick. The ball has to go through the obstacle, through the bunker, and have to stop within the border line. So probably the Danish ball is in a good position. Yes. Wow. The Danish girl will check if the ball is still in, because it is also very near to the border of the course. But it's okay, yeah? Dori, it was a really nice definite kick. And it is still in. Good positions. Mindenki szerencsésen átjutott az akadályon. A fiúk itt azért jobban megkillódtak vele, de hát ezek ügyes lányok. Dori próbálta föltenni a tetejére, majdnem sikerült. Pár centivel, ha tovább megy, akkor fönt maradt volna. Renata. Oh, ennek a luknak az a titkos neve, hogy vulkán, mert ugye egy domb tetején helyezkedik el a luk, ahova bele kell találni, és viszonylag nehéz rugás. Nézzük a dán játékost. So the name of this type of hole is Vulcano, and it shows that it's quite difficult. Fagyi, szép rugás volt, egy picit pehes. Tanya is concentrating. Yes. Wow! The same kick. This mistake can easily happen even in case of a very good kick.
So now they let Renata to play. All the three players has made the same mistake. They are not happy with that, but it will not modify. Bravo, Dori! Dori is the first who could finish finally this hole. It's in. Okay, so it seems that the hole is done. Let's see, Tanya. Yes, so no difference again between the players, the same scores. Hole number 3, which is a very interesting hole. This is a so-called hole-in-one kick because the players have to get their ball into that circle only just with one kick. Dori starts. She has a footballer background, so she must be really good in this. Wow, bombastic! It was just simply good. Congratulations. So this is the hole-in-one. Tanya was a bit up, and in this case it was her first kick. She has to take it back for 1 penalty, and now she will try with the third kick. This is the hole where the difference between the player can be large. Second trial was also not successful, although Tanya can kick really good. So she doesn't like the screen. She told me that she's excited. So maybe we just disturb her a bit. Yes, the third one was wonderful. It is in, but she's not happy because it means that this was her 5th score. So the score is number 5 instead of 1, like Dori. Bravo, Renata. So all those girls who has a bit experience in football, this hole is not so challenging. Akinek focista múltja van, azoknak ez kicsit egyszerűbb ez a lyuk, és így alakultak az eredmények. Lehet, hogy érdekes lenne megnézni a fiúkat is ezen a pályán, mert itt elég nagy szokott lenni a különbség, úgyhogy a fiaink éppen most érkeznek majd a 2-es pályán. Ugye az lesz a feladat, hogy átmenjenek a zárt akadályon. És úgy tűnik, hogy Anders Bollerup, majd szépen bemutatom őket, Anders Bollerup, aki Dániában nagyon sok versenyen jól szerepelt, világbajnoki helyezései vannak, több is. A VFGA elnökségi tagja is volt, a szabályok kialakításában is részt vett, tehát egy nagyon tapasztalt futballgolf játékos, még azt is elmondanám, hogy saját pályája van. És ő is azt választotta, hogy nem próbálja meg egyből átrugni a labdát, hanem leteszi az akadály előtt, próbál egy jó pozíciót kialakítani, és onnan jön. So in the final man flight, we can see now Lukas Czerovski from the Czech Republic. He was very, very quiet. Wow. And with a nice kick, come through through the obstacles. The ball is in that position very similarly with the girl. And now Anders Bollerup from Denmark.
Let's see how the champion does this hole. Na nézzük, hogy rúg akkor, aki többszörös világbajnok. Hát ez most nem sikerült. Ugye vigyázni kell, hogy ne is találja előtt a visszapattanó labda, mert az még egy labda érintésnek számított volna, és akkor kapott volna még egy büntetőt is, tehát ezért ugrott el a labdája elől. So it was not successful now, and Anders had to be careful not to be in line with the ball, because if the ball touches him at the way back, then he should get a penalty. So now his position was not so good. He had to kick another approach, another attemptive kick. And the third kicker is Simon Jensen from Denmark. Yes, it was a very nice and lightful kick, but his ball ends up in the bunker, which is not a problem, because from the bunker we can play. I didn't want to talk. Meanwhile, Anders is kicking. So when the balls are touching each other, the first ball should be replaced back to the original position, but we can easily see in the sand. And now this is the position of the balls. Amikor a labdák így összecuppannak, akkor a már ott álló labdát vissza kell tenni az eredeti helyére, amit így a homokban, a bunkerban nagyon jól lehet látni. És nézzük Lukász Cserovszkit. Hát ez nagyon szép volt. Gratulálunk. Congratulations. It was a nice kick with his sole of the feet. Talpalta a labdát. Wow! A dán játékosnak egy icipicit lett erős, pedig nagyon szépen eltalálta az irányt. The Danish player power was a bit strong. Meanwhile, the direction was perfect. Just 2 centimeters. And you have to see the faces of the players, how strongly they are concentrating on the ball. It seems that they are dictating the ball and tell them that this is direction, this is where you have to arrive. Hát szép. Ha megnézzük a játékosokat, figyeljük, ahogy koncentrálnak, látható, hogy mennyire keményen koncentrálnak, és sokszor úgy tűnik, hogy egyszerűen belehipnotizálják a labdába, hogy most erre menjél, addig érkezzél le. Nézzük meg, hogy megrajzolja többször azt a vonalat a fejével, ahova szeretné, hogy a labda menjen. Sikerült. Hát itt most a cseh játékos szerzett egy pont előnyt a többiekhez képest, as Lukász Cserovszki finished the first previous hole with the last number of kick. Oh, that's why he has to start, but it was very strong, nice, straight kick, and this kick brings him just 1 score. Yeah, Simon Jensen is very quiet. Normally he hates this hole, but now it was good. Let's take a look. Anders Pollerup. Bam! Yes, it was nice. This is an interesting hole, number 4, with par 5. Although this is not a long hole, only 102 meters, but very tricky. They have to start the kick without having enough information about the obstacles and the hole. They're just kicking blind somehow. And where we stop, here is the border of the hole.
Nagyon szép. Ki kell kerülni azt az egy farönköt, úgyhogy ezen már túl vagyunk, de még egy kicsit hosszabb rugás az jobb lett volna. De nem merte Lukász megrugni, mert tudja, hogy itt a pálya széle közel. Simon Jensen, Dániából. Nézzük, az övének egy kicsit hosszabbnak kell lenni, az szerintem jobb rugás. Bár így is vissza tud majd fordulni. Gurul a rózsaszín labda. Anders Bollerud has changed his ball for this pink color. És lehet, hogy érdemes tovább mennünk egy kicsit. So this is where the players have to turn backward. Itt egy kicsit necces volt. Azt gondoltuk, majdnem bele is akadt a bokrokba az a rugás, de végül átment, és megállt abba a kis csatornába, ami a bálak között van. Nem olyan rossz hely az, de ha kiment volna a csatornából, az jobb lett volna. A Jackish guy, wow, he turned the ball into the perfect direction. So it was wonderful. A fiúk ugye a bálákon keresztül kell, hogy jöjjenek. Hát Anders Bollerud azért kegyetlen jól rúg, mondjuk ki, olyan lehetetlen pozíciókból tudja berakni a labdákat. A lyukhoz nagyon közel vagy a lukba, amit azért kevesen tudnak, és nézzük meg, hogy egy vékony fiú, de borzasztó koncentrált, nagyon összeszedett. És onnan persze már nagyon könnyű befejezni, de ha most átnézünk a hölgyekre, ott aztán ez egy idegölő pálya. So let's check the girls, because they are in hole number 5, which is normally just part 3. But the hole is again a volcano type hole. So the volcan is difficult. They are all in a very good position, but it seems that it was not easy to get in. You can check that the hill is very difficult. The ball never stops there up. I think that this is part 3. Not to cause so big damage for the players, because if they cannot finish the hole, they will get the total of 2 times score plus 1. Wow! So the maximum kick cannot be higher than 7 in this case. Hát igen, sajnos itt 2 játékos is mondhatom azt, hogy kimaxolta a lukat, ami azt jelenti, hogy nem tudták befejezni a maximum rugásszámon, és így 7 pontszámmal, 7-es pontszámmal távoztak, ami nem szerencsés, ugye, de nem lett nagyon nagy a távolság a játékosok között. So this is an annoying hole, this number 5. And very easy to make mistakes, such as you could see that the Turkish player made a mistake because he couldn't get through the obstacles. The Danish player was successful, and I think the secret in this, that your kick have to be very, very mild and soft. Anders Bollerud is preparing for the first kick. Yes, yes. So you could see that there are many small hills on the way, on the path of the players, which makes it very difficult. Now the problem is with the Danish player, with Lukas, because his ball have to be taken back or kicked back
somewhere and end up before the obstacle, so he has to go backwards now. Sajnos szegénynek hátrafelé kell menni, és mivel ez egy zárt akadály, bármelyik irányból keresztül mehet, hogy oda tegye a labdáját megint az akadály elé. So very sorry, but it was his third kick. Én szerintem a világbajnokot érdemes követni, hogy hova megy a labdája. Kicsit hosszú lett, de megállt a tó előtt. So we can follow Anders Bollerup, but his ball was a bit long. That is not the best position. As I can see, Simon's ball is in a much better position, but now the Czech player, Lukas, he did not want to kick too strong, not to arrive very far from the hole. It was the original goal for each player to be opposite to the hole, and you can see that only Simon's ball is on that path which, with cutting the grass, so the grass cutting will help the player. But Anders Bollerup ball is not in that path anymore. He has to go through two cuts. Of course, he can do that. Wow! It was very difficult kick. So normally it's not so easy to do. It's very difficult to do. But he could manage. Hát ezt is belőtte Anders Bollerup. És most nézzük Simon Jensen, dán játékost, aki tulajdonképpen a legjobb pozícióban van. Nagyon közel volt, majdnem elkiabáltam, mert nagyon szépen ment a labda, de látszódott, hogy talán a bal oldalán fog leesni a luknak, de nem. És itt most az a nehézség, hogy egyébként a domb tetején ott nem messze az ő labdájától van egy outvonal. Tehát nem szabad nagyon erősen megrugni a labdát, mert akkor átmegy a másik pályára, és kezdhetjük előről az egészet. Azt a kutyafáját, ezt a vonalat így kiszámolni, azért ez fantasztikus. Tehát a játékosoknak azt kell kiszámolni, hogy hol kell a labdának elfáradni ahhoz, hogy arra csurogjon, amerre majd be fog esni. It is very difficult to calculate the path of the ball. Oh. It was a good power. Just some centimeters from the hole. Lukas Czerovsky from the Czech Republic. Yes, he is not so quiet because he made a mistake. Oh, and this is annoying. And it was his last kick. A játékos kezdi. Bár az előzőt kimaxolta, most mégis ő tudott kezdeni, tehát a hatos lukon jól teljesített. Nem lesz boldog ezzel a labdával, mert a labda pont elakadt az utolsó akadályban, ahonnan majd ki is kell neki azt valahogy szedni. Ajaj, ez még pattanhat jól, ez a rugás Renitől, és igazándiból nincs rossz helyen, mert begurult arra az útvonalra, ahonnan majd a luk felé nagyon jól tud rugni. Rennie's ball is not in the best position, but not bad, because the ball came out behind the obstacle. Dori couldn't come through on the first one, so I think it's not so favorable place.
Dórinak már az első akadályban megakadt a labdája, pedig ő igazán tud szép egyeneseket célzottan rugni. Úgyhogy most az történik, hogy valahogy át kell jönni ezeken a fránya akadályokon. Dóri fog kezdeni, és lehet, hogy be kell áldoznia neki egy rugást arra, hogy valahova középre betegye a labdáját, vagy ha meri, akkor jönnek ezek a külik. Nem, szép nyugodtan beküldte középre a labdát, sajnos ez plusz 1 pontot fog neki majd eredményezni, de most jó helyről rúghat. She doesn't seem to be quiet or relaxed, but this was a very nice kick. Okay. Dórinak már most majd a 4. rugása jön, és a 4. rugásból tudta befejezni. Most jön Reni a 2. rugásával. It's also a nice kick from Renata. She arrived to a really good position to make an easy putt. And now Tanya is trying to come out. Yes, this is the calmest solution, to come out with 1 kick. And now her 3rd kick is coming. It would be a wonder if he could finish the hole. But it can be finished by a good player as Tanya. Yes. And now Tanya is trying to come out. Yes, this is the calmest solution, to come out with 1 kick. And now her 3rd kick is coming. It would be a wonder if he could finish the hole. But it can be finished by a good player as Tanya. Yes. A játékosnak nagyon sokat segít abban, hogy mennyire tapad a fű, mennyire gurul a labda, mennyire nehéz a pálya, észreveszik így a kisebb-nagyobb huplikat. So Renata could start because he finished the previous hole with the best score. And this is a great honor to start, but also the first player gives a lot of information for the followers. But now the longest kick is for Dori. Tanya's position will be fine, but this is not a putt. Reni should kick a bit shorter. It would be better. So the course constructor thought that this is a really good idea to have a wine barrel on the course as an obstacle, but there is no wine in it, but there is a very small hole that the players should fulfill and go through. So the players don't like this hole so much as we like the wine barrels usually. Nagyon örülök, hogy Dori oda ment előre és megnézte, hogy hova kell érkeznie. Erre van joga a játékosoknak, mert így reméljük egy picit rövidebb lesz a rugása, mint a többieké, de nem. Na nézzük, Reni labdájával a legjobb helyező. Renata's position seems to be not bad, because she is almost opposite to the barrel. Wow! Yes, it was nice. It was a bit short, but she can go on
with the ball. Look her solution. Ügyesen átjött, csak egy picit szoros lett, úgyhogy most egy kis talpalást várunk. Jaj, de kár, nagyon szép rugás volt. Jaj! Gyönyörűen megoldotta a hordót, és egy icipicit elment. It was a really nice kick from Renata. It was just some centimeters far from the hole. Let's see how Tanya will make her kick. Oh, wow! Wow! So you can see that it can be made by one kick if your kick is very precise. So it was really nice. And finally one kick less than the Hungarian Renata. Reni rugásánál egyel kevesebből tudta a dán játékos teljesíteni. Dóri picit fönnakadt a hordón. Ria fejét szegény. Yes. Just a very small kick must be made, but the ball rolls down. Oh, and the ankle is not so good. Let's try again. Let's try again. Yes, it is. That's what she planned 2 kicks before. Bravo! She's not concentrating so long. It was just an impulsive kick. Nézzük, hogy minden hölgy elrúgja az első rugását. A zászló egyébként a 2 kis nyuszis akadály mögött van. Miért nem vagy a flightban? The hole and the flag is upon that small hill, what we cannot see probably. Short, but not bad. Reni próbálja fölmérni, hogy mit csináljon, mert ferde egyébként ez a szakasz. És még visszafelébe jöhetne az a labda. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Ellenünk volt a fű, de jó helyre fog érkezni. Nem annyira. So in this case the grass is able to modify the kicks very much because it was a really good kick. Tanya Christiansen. The same idea that the wheel will roll back, the ball will roll back, but not. It missed the hole and is hypnotizing the ball to stop, and finally it stops. Stops doing. Come on, Dory. Don't give up. Wow, it was a bit strong, really good direction. She's really not happy and not lucky at all. Sajnos egyszerre kell az erőt és az irányt eltalálni. Jaj, nagyon szép volt ez is. És mégis kikerült azt a frányajukat. Na majd most. Nagyon ferde a domboldal. Oh, a szép. Yeah, that's nice. It was not so easy because it's a bit, so it's not straight. Come on, Reni. Na, csak bement, de sokba került. So it's finally in, and let's see what Dory will do. It's a bit short, it's a bit, no, it was a bit soft.
Normally she kicks always very strongly, but it was soft. So it's one over the other's kick. Then, where the girls will start, seems to be very easy. It's only 43 meters, par 3. But there is a lot of annoying obstacles everywhere. Even the starting point is not so easy. Tanya will start because she was the best in the previous hole. And you can see that, oh, it was nice. They have to pass the tree, they have to pass the obstacle. And Tanya was very good in that. Rani is also over. Very nice position because they have to take care of the ball last position. They have to be in a good position to approach to the next obstacle. Mindenki átjött. Jó. És ugye itt az a... az a cél, hogy olyan helyre kerüljön a labda, ami már a második akadálynak a megközelítését lehetővé teszi, és úgy tűnik, hogy ezek azért most jó helyek. Nagyon gyakran a fiúk eltalálják a fát, eltalálják az akadálynak a szélét, pedig ha az lenne a feladat, hogy találják el, akkor nem biztos, hogy sikerülne, mert annyira szűköcskék ezek és picik. Reninek most úgy kell átmenni, hogy jó helyre kerüljön a labdája, lehet az se baj, hogy nem ment át, csak lásson rá a lukra. So now that is the best if the players can cross. Yes, that second obstacle. Oh, it's also not so easy for Tanya. And now, as they are very near to the obstacle, it is not allowed to mark it down. She has to play. Wow. Yes, one very, very small cake. But it's also for one score. Her position is difficult. He couldn't stand so well. Oh, it was just a bit short. Nagyon-nagyon picit volt rövid. Nézzük Renit. Ő is beáldoz egyet, és ugyanolyan vacak helyre érkezett a labda, hogy az akadálytól nem tud pontosan rugni, nincs ahova tegye a lábát, és pontosan ezért lesz az övé is pici. Nem tudja rendesen irányítani, nem tudja megtalálni az egyensúlyát a támaszkodó lábán. So it is very difficult to find your stand if the obstacle is disturbing your leg. That's why Tanya and Reni could not get in. Tanya tries again. Wow, it was nice. And now Dori has to go through the obstacle. Igen, ezt találta ki, hogy visszafelé rúg, nagyon okos, jó rugás. So it was very clever to come backwards. Ott a pont! And now I think she has the best score in this hole. Reni still in game. Nem túl jó hely, mert ferde és messze is van, de szép volt. Okay. Now we still check the boys. Itt a mellettünk lévő lukra játszanak éppen a döntős fiúk. Addig meg tudjuk őket nézni a nyuszis akadályoknál. Bollerup Anders rúg éppen, nagyon jó helyen van. So the final flight for the boys are coping with the previous hole. Come on. Yes, this is in. So you can see how they are drawing the line of the ball. It was very nice. And Simon Jensen is still hasn't finished this hole.
The position is well done. The power was perfect. The line was a bit to the left. So another kick must be done. Now this is a bit better position. But the same mistake. This is the same mistake. Oh, Simon, come on. Igen, sokszor látjuk, hogy vannak bizonyos pontok, ahonnan a fiúk csak egyféleképpen tudnak rugni. És ez is éppen balról közelített. Nézzük a csehjátékost. Aha, ja. Nagyon tudnak talpalni. A női mezőny közben elindult a 11-es lukon. Mehetünk is utánuk. A fiúk itt fognak szépen keresztül rugni erre a kis csúnya 10-esre, ahol 2 akadály is van, meg még egy ferde dombon lévő luk. A 11-es egy picit talán egyszerűbb, pár 4-es, de itt is látszik nagyon sok a levendula, nagyon sok a mélyedés. Hú, de szép lett az a labda. So, a 11-es luk az pár 4-es, this is par 4, but full with excitement. Renata should mark their ball because Dori is not so good position, very near to the lavender, where this is a point where she can play, but not easy. Nem szabad letaposni a növényt, ez csak véletlen volt, igen. Jó, kijött a jó útra a labda. Onnan már könnyebb lesz majd tovább haladni. Reni is kertészkedik egy kicsit, mert nagyon behasaltak már oda ezek a levendulák. So a bit of gardening must be made because the lavender was lying down on the course. Nice line, a bit short. I'm sure that Dori will try to get through because she is able to kick long and straight kicks, but not. It was just an approach. Így is van. Nagyon nehéz helyzetből tudta átrugni Reni, mert látszik, hogy itt domboldal van, emelkedő van, pad, és nagyon szépen eltalálta azt az ívet. So it was a really nice kick from Renata because the ball was very difficult. Yes, Tanya cannot make mistakes. Dori jó helyen van, szemben, és reméljük, hogy nem ijed meg ezektől a mélyedésektől, meg domboktól, hanem bátran átküldi, csak nem szabad, hogy pattogjon a labda. I hope that Dori will not have a fear of this difficult situation. Yes, it was really nice, and the ball arrives quite near to the hole, an easy putt. Megpróbálta visszahozni azt a hátrányt, amit az előbb beletett. Nagyon ügyes. Renata is preparing for her kick because it is a bit further than it would be easy to kick. Wow! I'm always so sad that she is unlucky. It was nice anyway, but not effective concerning the scores. Ez nagyon szép rugás volt, csak sajnos plusz 1-et bele kellett tenni.
Tanya nagyon közel van, nagyon egyenes a talaj. Itt a lukak környékén az ilyen szépen nyírt füvet szokták úgy hívni, hogy az a green, és a greeneken jó játszani. Nálunk ráadásul nagyon szép is a pálya, jól van nyírva a fű. A női egyéni. Women singles. Kicsit rá kell frissíteni. És ez szerint, az eredmények szerint még nem változott az eredeti sorrend. Hámori Renáta áll az élen 28 rúgással a pár fölött, Tanya Christiansen a második 30-al, és Kardos Dóra a harmadik 32-vel. Úgyhogy drukkolhatunk még a két hölgynek, de hát előttünk van még 7 szakasz. So the ranking is still the same as it was at the beginning. So Renata is the first, Tanya is the second, and Dori is on the third place. Some kicks on over the par. Tanya's first kick was really nice and long. And Reni also could go over the bushes. Reni is el tudott menni a bokrok mellett. Reméljük Dori majd egy picikét balra fog menni. Igen, a labdájával úgy jobb helyzetben lesz. Come on, Dori. Very nice kick, strong and straight. This is her specialty, so even the boys are not able to kick so straight as Dori. A fiúk se tudnak ilyen szép, hosszú egyeneseket rúgni, mint Dori, nagyon jó a belsője. És ha most tovább megyünk, láthatjuk, hogy ott vár minket egy cső, vagy alagút, akadály, ami még majd rettegésbe tartja a játékosokat. A 12-es szakasz egyébként csak 81 méter hosszú, de pár 5-ös. A párszám azt jelenti, hogy mennyi rugásból tudná teljesíteni egy ügyes játékos. René labdája pont egy fél méterrel később kellett volna, hogy elfáradjon, mert látszik, hogy jobb oldalon van még 2 farönk, amiket ki kell kerülni. Dori labdája jobb helyzetben van. So Dori's position is much better compared to Renata, because you can see that there is 2 logs, wooden logs, and they have to go through on the right side of these 2 obstacles. And if they can use, not lucky. So normally it should have come out. Igazándiból annak a labdának ki kellett volna jönni onnan a bokorból, de még mindig nem veszett fejszennyele. Nézzük Renit. Látszik, hogy nagyon nehéz, mert így ugye ez a szerencsésebb, hogyha kicsurog a bokorból, csak egy kicsit inkább előre, de innen rálátni azért arra az alagútra. She didn't take risk. She was very careful, and now it's okay, it's not bad. It was very soft and short kick, but the position is good now. Much better than, for example, Dori's ball. Hát igen, látszik, hogy össze-vissza gurulnak a labdák, mert mindenféle kis hegyek, völgyek, dombocskák vannak, amik elviszik a rugást, ha nem elég erős. So, it was not easy kick, it was a good position for Tanya, but the surface moved his ball, her ball. Reni tried to lift it out,
But finally it's also behind the bush, which is not good. She's not happy with that. Dori, ha elég erős, akkor kiküldi előre a labdát. Nagyon izgulok, hogy mit fog kitalálni. Ugye ebből is látszik, hogy feljáték, mert minden alkalommal a labda mindig valamilyen meglepő helyzetbe kerül, és minden rúgásnál újra kell tervezni. Tehát nincs olyan, hogy megszokásból rúgok, és majd sikerül, hanem annyi szituáció van, amennyire nem lehet felkészülni előre. Szerintem nem pont ilyet akart, de nem rossz ez. Pont rálát az akadályra, és ki tudja löbbölni egy picikét majd a jobb oldalra. Hát persze innen a partvonal mellől nagyon könnyűnek tűnik. It's very easy to say what to do from this position where I am, but now this is perfect. Hát most egy pici rúgás, ami meg tudna állni a vonalában, majdnem jó lett. Ezt már lehet, hogy át lehet küldeni, és szerintem Tányának is valami ilyesmi terve van, mert azt méregeti, hogy hova kell érkezni a labdának ahhoz, hogy szembe legyen az alagúttal. Tanya tries to measure where the ball must arrive to be opposite to approaching that channel. Ah, she used the ball for help. But it was a bit strong. So René's ball was a bit of advantage ball for Tanya. Ezt nem kell visszatenni? Very soft kick, ending with an easy putt. Hát ebből ezt lehetett csak kihozni. Szép volt René. Nézzük Kardos Dórit, akit egyébként csak Kardnak hívnak. Tehát ő, én nem is tudom, Isten kardja. És ő is most azt méregeti, hogy vajon át tudja küldeni, vagy még megállítja. Igen, ez volt a kockázatkerülő verzió. So, she didn't take the risk, and wow! It was nice. See Tanya. Oh, Tanya made a mistake. And from there, it was the second kick. Okay. Let's move forward. Hole number 13. Hopefully this is not an unlucky number. The lavenders help a bit the players, which is the good direction to pass near the obstacle. René is szép egyeneset rugott. És eltolta a fű a labdáját. And it was also not so successful. Ő most a harmadik rugásból van ott, a negyedik rugásra következik, miközben a többieknek még csak a második. És ez egy icipicit rövid, de azért már megcsinálható. So, fortunately it was Renata's fourth kick. Meanwhile, Tanya comes only with the second. Bátor kis rúgás volt, jobb lett volna, hogyha a fairwayen marad,
hogy a fairway a pályának az a szakasza, ahol szépen egyenletesen le van nyírva a fű, és itt Tánya labdája azért túlment a nyíráson, de lehet, hogy számára pont ez a kényelmes, attól függően, melyik lábával fog rugni. So it was Tanya's kick over the fairway, but maybe it's comfortable for her. Let's take a look, Dory. The bunker is very deep. Oh, but it was a nice lifting. Perfect. Szépen kiemelte a lukból, a bunkerból, aminek nagyon magas volt a széle, de jól eltalálta, hogy hova kell jönni. Jaj! Oké, még éppen jó helyen állt Megreni labdája, hogy ne guruljon még lejjebb. Tanya's position is really good. She's exactly opposite to the hole. Egy szép egyenes. Wow! Egy fagyi. Körbenyalta a lukat. Ilyenkor általában az szokott lenni a hiba, hogy egy picikét erős. De muszáj volt neki, mert alulról rugott, és át kellett menni egy picit nagyobb, magasabb fűvön, tehát muszáj volt bele erőt tenni. So Tanya had to kick this ball strongly. Wow! Dory's finish was really nice. And the last attempt is from Reni. Ah! Hú! És innen jól látható lesz, hogy merre mennek, még lehet, hogy veszélyes helyen vagyunk, de majd mozdulunk. Dóri fejezte be az előző lukat, így ő kezdhetett. Igen, láthatóan ugyanoda fog rugni. De Reni nem kéri a márkerelést, mert lehet, hogy ő egy picikét jobban középen fogja tartani a labdát, igen. Nem. So I thought that Reni's ball will arrive a bit into the middle of the fairway, but not. And now if we can see what is the situation, then it's not easy. Tehát ha megnézzük majd, hogy merre kell nekik menni, mindjárt szembe kerülünk azzal a feladattal, amit nekik meg kell csinálni, akkor látható, hogy egyáltalán nem könnyű. Van egy akadály, ez a nagy tábla, és most az jár jól, akinek a labdája megint csak szembe helyezkedik el ezzel a kis kutyaháznyi átjáróval. So the girls have to be very precise to arrive, to put their balls into the line of that very small gate where they can move forward. Oh, yay. Wow, it was above. It was brilliant. So with one kick, dehogy nem. So it was wonderful kick from the Danish player. It was very precise. Dory is not. She also tried, and it was really good. So 2 players is already over that very difficult obstacle. Na, már ketten is átmentek, és Dóri is megpróbálta, bár az ő labdája megint nem gurult vissza. Reni needs another, just a very small difference, but she has to kick it over with 2 kicks. Oh, sajnos bele kellett tenni még egyet, Reninek nem volt jó a szöge. És most a befejező, az viszont szépen sikerült. Tánya labdája jó helyre érkezett, Dóri pedig nem gurult vissza a dombról.
így egy picit nehezebb lesz befejezni, mert nem annyira egyenes az a szakasz. So Doris ball did not come back. Unbelievable. 5 centi múlt. Picit már bosszankodik Dori. Pedig szép rugás volt. Let's see how Tanya does it. Yes. It was an easy put and she could do that successfully. Fogunk találkozni egy csodaszép állattal. Itt egy szép hosszú rugás, az jól jön, 82 méteres a pályaszakasz. Egyébként látható, hogy itt a futballgolfban nincsenek nagyon hosszú pályák, több 100 méteresek, mint mondjuk egy futgolf pályán. Itt inkább ezek biztos, hogy 150 méter alatti hosszúságúak. So in the football golf, the length of the courses are much shorter than in the foot golf. In the football golf, mostly under 150 meters is the advisable length. And you can see now that black panther in the middle of the course. Ott a fekete párduc, amit nagy valószínűséggel innen még nem lehet teljesíteni. A fekete párduc egyébként Grosics Gyulának volt a beceneve az aranycsapatban, és ez a fekete párduc éppen őt képviseli. So this Black Panther, representing one of the famous Hungarian footballer, Grosics Gyula, who was the member of the Golden Team in the 60s. He was named, it was his nickname, that Black Panther. So this Black Panther is representing Grosics Gyula. And the obstacle is that you have to kick it between his feet. A fekete párducnál ugye az a cél, hogy kötényt adjunk Grosics Gyulának, és elég nehéz, mert az a rés, ami a két lába között van, az nagyon kicsi, szűk, lapos. Dorinak le kell márkerelni a labdát, mert valószínűleg akadályozni fogja Tánya útvonalát. Ugye látszik, hogy elég hasonlóakat tudnak rugni a hasonló képességű játékosok. If there are players with the same ability, then it often happens that they are choosing the same path for the ball. So that's why they are asking for marking the ball. Oh, it was a nice long kick from Tanya. Why she is not totally satisfied that she has to kick from the right side, making her kick a bit more complicated. Ugye azért nem örült a dán játékos, mert picikét jobbra ment a labdája, és onnan már nem lehet majd olyan jól átmenni Grosics Gyula lába között. Ren egy picikét elhúzta ezt balra. Érthetetlen. So it didn't seem at the moment of the kick that it will go so to the left. But maybe the grass, which is quite dry now. But take a look how Dori is concentrating finally. És szépen átért. Ez egy nagyon szép rugás volt. Amikor valaki a játékos háta mögül nézi a rugást, akkor egészen pontosan látszik, hogy vajon jól eltalálta a lábfejének azzal a részével, amivel kellett, vagy látszik, hogy a fű tolja el, vagy az irány volt rossz. Nagyon szép volt Tanya rugása is. A really nice kick from Tanya. I suppose that she will make an approach, but no, she went through.
and Rennie should sacrifice one kick to come back to the right path. And she lost all the self-consciousness because with a harder kick she could come closer to the hole. Láthatóan Rennie már nem elvesztette egy picit az önbizalmát, és nem mer rugni, mert egy picit erősebb rugással talán közelebb kerülhetett volna a lyukhoz, de lehet, hogy neki volt igaza. Dori méricskél, nem túl sokat, gondolkozik, de egy nagyon szép egyenes rugással beért a lyukba. Rennie-nek ugyanez lesz a dolga. So Rennie has to copy Dori's kick with straight. Yes. It was really nice. 16-os lyuknál vagyunk. Ez elég rövid, 33 méter és pár hármas, de nagyon kevés játékosnak sikerül ezt pár háromból megcsinálni. Ugye láthatóan pici pöckök akadályozzák a játékosokat, hogy olyan szögbe kerüljenek a hordós akadályhoz, ami kényelmes lenne, tehát mindenkit zavarnak ezek az akadályok, pedig nincs vele semmi dolog, nem kell őket kerülni, vagy löbbölni, vagy semmit, csak ott idegesítik a játékosokat. There are those 4 small sticks just annoying the players. You don't have to do anything with them, but sometimes they are, sometimes they help, sometimes they are just annoying. We got the inspiration from the Salzburger soccer park, where the hole ends up in a bob, what we use for the winter sport. Wow, Tanya, it was really nice until the last 30 centimeter. Ezt a hordót Zsámboki Sándor játékos készítette, és ilyes típusú akadályt a Salzburgi Soccer Parkban láttunk, ahol egy bobba kell beemelni vagy behelyezni a labdát. Nagyon nehéz az akadály, nagyon szűk, rossz a szög, akadályok vannak, tehát meg kell érte küzdeni. Mondjuk Salzburgban se volt könnyebb. Bent van. Yes, it was nice. Only one extra kick needed. Szép volt, csak egy pluszt kellett beletenni a Tanyának, de megérte, mert így szinte ebből csak szemből lehet belemenni ebbe a lukba. Sajnos ott elviszi a fű. Dori kiszámolta, hogy hova kell érkezni, de aztán ember tervez, a fű meg végez. És ugyanazt a stratégiát követte, mint Tanya, és így, hál' Istennek, túl sok pluszt nem tett bele. So Dori followed the strategy of the Danish player, but Rennie has an advantage because her third kick is coming now. Wow, almost in. Ow. Yes, she should try. She should try to lift it up. Unbelievable, but please stop and concentrate a bit. Yes, you can see that Rennie is already disappointed. Ja, de látom. Lukász következik. Lukász Cserovszky. Talán most ő érkezett a legjobb helyre, ahonnan könnyedén át lehet jönni a fekete párduc lábai között, és teljesíthető az akadály. Nem lehet nagyot belerugni, mert akkor távolodik a labda a luktól, ezért ilyen szép kis finomak a rugások. Lehet, hogy talán ez még egy picit túl finom is volt. Maybe it was a bit short, but finally he could came through the obstacle. Anders helps with his hand to pointing out the line for the ball, but now it was not successful. Hoo-ha. Oh, an even stop. So, Grosisz Gyula, the Black Panther,
could catch his ball. Kocsis Gyula was a doorkeeper or goalkeeper. It's visible. The Black Panther is protecting his territory. Very tricky kick. Nagyon trükkös, mert ferdén kell rugni. So he tried, Bollerup tried to find a position how he can get closer to the hole, but it was totally brilliant. Not in, but the way how he could manage that, it was really good. Ugye Anders Bollerup egy nagyon trükkösen próbálta kirúgni, mert ferde labdát kellett neki elindítani. Nem volt benne a lukba, de azért nagyon szép volt. Közben Simon Jensen visszakerült az akadály elé, mert ő úgy jött el, hogy nem teljesítette, és most érkezett csak a befejezőhöz. Óha, ők is fáradnak. I suppose that he is also a bit tired, as we are at the end of this tournament, so the players went minimum of 7 rounds, and even they made a lot of trainings. So during this Thursday, Friday, Saturday and Sunday, they made a lot of kicks. Lukáš Cserovszky could finish his hole. I suppose he was the most successful. A fiúk ugye most érkeznek a 16-os lukra, ahol ez a zsámboki féle hordó tátogatja a száját, de nincs neki elég nagy szája. So let's see how the boys cope with, wow, that barrel. And he never screams, he never say bad words, and the first kick was perfect. If he could get a bit closer to the hole or the barrel, that would be the best position, but now it's also nice. And could you see that how he could use those small annoying sticks to help his ball? It is wonderful. Biztos látták, hogy ő tudta használni azokat a kis idegesítő pöcköket, hogy segítsenek a labda irányán, hogy bejusson. Wow! Kardos Dóri azon a lukon, amit most nem láttunk, megszerezte a vezetést az utolsó előtti lyukon. Kicsit fölforgatta a hölgyek állását. Úgy láttam, hogy maradt az első 3 helyezett még, de még van egy luk, ahol nagyon sok minden eldőlhet. Na nézzük a sokszoros világbajnok Anders Bollerupot. Teljes mértékben kockázatkerülő, de itt látható volt a lányoknál, hogy mindenki ráfarag, mert elviszi a labdáját a fű. És ez már nem olyan jó szög. Innen már csak a nagyon-nagyon ügyesek tudják berúgni. Nem is vállalta el, ugye ebből látszik, hogy milyen ügyes. So only the best player could finish from the previous position. So it shows how great his brain is, that he sacrificed one more kick to get closer to the entrance of that barrel. It was a nice kick from Simon Jensen. Yes. Before the previous hole was not so successful, but now he came back to the business. Lukáš Cserovszky, ő is beáldoz egy rugást, és így fogja teljesíteni a hordót. Egész jó pozícióból, és bent is van.
Megpróbáljuk utolérni a lányokat, akik már az utolsó luknál vannak. So the girls are at the last hole, hole number 18, which also makes them to go round and round. Itt megint egy fura körkörös pályához érkeztünk, ami nem mindegyik lábas játékosnak kedvez, ugyanis a domb elől van az indítópont, és egy órajárásával ellenkező irányú körbe kell menni. Nagyon sok akadályt kell kikerülni, tehát állandóan irányítani kell a labdát és pörgetni. Szerintem ez a lányoknak már talán a harmadik rugása. So you can see that hole number 18 is very tricky. It's almost a whole full round, a circle, and they have to go opposite to how the clocks are going, backwards. And I suppose that this is already the second or third kick. Wow, it was very brave, very brave. Almost done. Nagyon jó ötlet volt Renitől ez az erős rugás. Ezt kellett csinálni. Igen, és csak egy pár centim múlott, hogy nem ment keresztül még azon a két utolsó rohadt akadályon. Gyerünk, Dori. Dori could see that she has to be very brave. It was a bit too strong. So the two Hungarians are on the two sides of the obstacle. Let's see how the Danish player will kick, how Tanya will solve this obstacle problem. Yes, she saw that she has to be strong, but it is also a bit too strong. Reni helyzete nem egyszerű, mert egy elég magas falu bunkerban van, ügyesen kilöbbölte, és jó lenne, ha megállna, az nem vészes. Ugye látható, hogy van egy szépen kinyírt útvonal a két akadály között, és az lenne tökéletes, ha azon megállt volna, de onnan már át fog kerülni. So Reni's kick was not easy, because the bunker where she stand, it was quite deep, and you can see that between the two obstacles there is a very nice cutted grass, a nice fairway, and each player should arrive there. It was a bit short from Dori, and Tanya probably could see that what is the good power. So this is how the previous kicks help the last player. Tanya's position is good. Tanya most nagyon jó helyzetbe került, ő ugye már látta a másik két játékoson, hogy kb. Milyen erővel kell kijönnie onnan. Nagyon szép rugás volt, kb. 5 centire ment el a luk mellett, messziről, hepe-hupán keresztül, és valószínűleg onnan már be is fogja tudni fejezni. So Tanya's kick was really nice. It was just 5 centimeter what was missing to get into the hole. Let's see, Dori, not the best position, because that obstacle disturbs her kick, and the line is not easy. It was really nice. What a maneuver, she didn't finish. All the players forced her not to finish it. Come on, Renata. It was also very nice. An easy put from there. Slowly. Yes. And now this is the final kick in the ladies' final flight. Bravo! And it seems that Dori is on the first place with her very, very low self-consciousness.
Dori! Congratulations! Közben elkezdték a férfiak. Be careful! Be careful! Vigyázzatok, nehogy hátba rúgjanak. Közben elindult a férfi döntő flight utolsó szakasza, 18-as szakasz, ahol ebből a pozícióból tisztán látszik, hogy ugye egy órajárásával ellenkező irányú kört kell menni. Oha! Majd utána. Anders Bollerup labdája megakadt az egyik sövényben, ami meglepő, mert nagyon jól tud tekerni. Simon Jensen labdája jó helyre érkezett, úgyhogy most azt megnézzük. So, Simon Jensen was really effective, and now Anders Bollerup has a challenge how to come out from that bush, but probably he will solve. Persze, csak ki kell emelni, így. So it was... Pedig nagyon jó borzolnál, annyira komoly átterítőnyomást azzal, hogy meg végigjátszotta, és nem igen. 32, 33, 36. Üdv a dobogón, csajok! Ez a magyar hölgyeknek szólt, mert a végső állás szerint Kardos Dóra lett az első a hölgyek között, Tanya Christiansen a második, és Hámori Renata a harmadik. Hát ennek mi borzasztóan örülünk, hogy két magyar játékos is benne van, egy olyan játék döntő csapatában és dobogóján, akik sokkal később kezdtük ezt a játékot, mint például a dánok. Közben nézzük a fiúkat. Sajnos Anders Bollerup labdája is egy picit erős lett, de az ívet gyönyörűen eltalálta. So Anders Bollerup ball was a bit strong, and it was motivating Simon Jensen not to be so strong, but still a bit behind the obstacle. But if Lucas could follow that, he could learn a lot. A lot of knowledge is hidden in the balls of the previous players. But not. He made the same mistake. A fiúk kicsit erősek voltak. Mind a hárman ugyanazt a hibát követték el, ami nem nagy hiba, de például a cseh játékosnál, a harmadik játékosnak már nem szabad elkövetni ugyanazt a hibát, amit a másik kettő megcsinált. Tehát érzékelni kellett volna azt az erőt, hogy túl erős volt. A fiúk nagyon jól érzik, egyébként hallják a labda hangjából, hogy mennyire volt erős az a rugás, és nézik a lendítést. Simon Jensen could come out of... It was a very promising ball, very near to the hole. So, coming back to that mistake, the boys are always listening the previous kicks, and they can hear from the touch noise of the ball how strong they have to kick. And it was a nice lift. Almost the most perfect position. Megnézem az eredményeket, hogyan állnak a men's singles kategóriában. Egyelőre az utolsó lyuk előtt Anders Bollerup áll vezetésre. Megmondom őszintén, tőle pont ezt vártuk. Lukács Cserovszky a második, és titokban
Balán Gábor feljött a harmadik helyre, akinek nagyon szurkoltunk. Lukács Cserovszky is megpróbálta azonnal berúgni a labdát a lyukba, de kipattant neki. Gratulálunk! És az utolsó bajnoki rúgás következik, ha most nem rontja el, Anders Bollerup lesz. Ennek a Hungarian Football-Golf Opennek a férfi győztese. So this is the final kick, hopefully, or one before the final. And if Anders makes... Of course! We were sure that he will manage. And it was really nice kick. And it bring him the championship again. So Anders Bollerup won this Hungarian Football-Golf Open with a really nice kick. It was that kick what we expected from him. So the boys are finalizing the scores, and this is the end of the Hungarian Football-Golf Championship men's singles category. That on the first place, Anders Bollerup from Denmark. On the second place, Lukács Cserovszky from Czech Republic. And with a big surprise and with full happiness in my heart, Gábor Balán, the Hungarian player, came to the third place. So we have Hungarian players in both categories on the podium, női és férfi kategóriában is. Üdvözölhetünk magyar játékosokat a dobogón, amitől nekünk nagyon sikeres lett ez a rendezvény, és köszönjük, hogy figyeltetek, reméljük, hogy élveztétek, és találkozunk 2024-ben is.